Kedves nézőink, köszöntöm Önöket! A Szentes Televízió keddi műsorát látják. Mai adásunkban a sportmagazinunkat, illetve előtte a napi aktuálrovatunkat tekinthetik meg. A magazinban ellátogatunk a Silver TSE tánctáborába, Tompahátra, a Furiózó emlékversenyre, illetve megmutatjuk a szentesi U17-es női csapat első bajnoki mérkőzését is. A rovatunkban pedig az aktuális híreket mutatjuk meg Önöknek. Ha tehetik, akkor tartsanak velünk ma is. Én mindenkinek kellemes időtöltést kívánok a keddi műsorunkhoz. Ez már a Szentes Televízió napi aktuálrovata, mai rovatunk tartalmából. Színes programok, izgalmas foglalkozások, így hirdette egy hetes táborát Szentes Roxfortja, azaz a Horváth Mihály Gimnázium. Véget ért a nyári évad Szarvason a Vízi Színházban, zenés díjkiosztó gálával zárták az idei nyarat. Lássuk a részleteket! Színes programok, izgalmas foglalkozások, így hirdette egy hetes táborát Szentes Roxfortja. Hogy miről is van szó? A Horváth Mihály Gimnázium feledhetetlen nyári táboráról, ahová bárki behopponálhatott, akinek éppen kedve szottyant. Olyan programok fogadták a varázsló tanoncokat, mint az átváltozástan, varázspálcakészítés, seprűdíszítés és szépségverseny, quidditch meccs, számháború, titkosírás, rúnaismeret, de nem is soroljuk tovább, hiszen a képek önmagukért beszélnek. Tábort hirdetett a Horváth Mihály Gimnázium, milyen jellegű táborról van szó és kiknek szól? Elsősorban általános iskolásoknak hirdettük meg a táborunkat, tematikus táborról beszélhetünk, hiszen ezúttal ebben a tanévben a nyári szünet végén Harry Pottert céloztuk meg. 2022-ben szerveztük az első táborunkat, akkor is a nyári szünet végére időzítettük. Azt gondoltuk, hogy ilyenkor már jó eséllyel hazaérnek a családok a nyaralásból, túl vannak a gyerekek is nagyon sok családi programon, és lehet, hogy nem árt, ha egy kicsit visszarázódnak az iskolai programokba. A mi iskolánk ugyan középiskola, tehát általában a táborozóink innen tovább mennek az általános iskolájukba, és ott folytatják természetesen a tanulmányaikat, de a legfontosabb cél számunkra az volt, hogy megismerjék a gyerekek a mi intézményünket is. A táborokban bemutatkoznak a kollégáink, már egy kicsit belekóstolhatnak abban a gyerekek, hogy milyen a gimnáziumi élet, milyen a mi épületünk, megismerik ennek a nagyon szép, nagyon nagy hagyományokkal bíró épületnek, ennek a patinás épületnek a minden zegét, zugát. A tavalyi tábor elsősorban nyelvi tábor volt, akkor a nyelvtagozatos munkacsoportok mutatkoztak be, ebben a táborban azonban, amit idén szerveztünk, már az összes kollégám megfordul. Minden tagozatunk, a természettudományos, biológia, kémia, matematika, fizika, drámatagozat, nyelvtagozat, humántagozat is be tud mutatkozni, és így lehetőségük lesz arra, hogy a gyerekek megismerjék a nálunk folyó munkát, bár persze még nem annyira komolyan, hiszen azért itt nem elméleti oktatásról van szó, hanem játékos feladatokkal mutatjuk be a nálunk folyó munkát. Mai napon a sporttagozatos kollégáim, a testnevelők mutatkoznak a gyerekeknek, kenúzni vitték ki a kurcára, quidditch tornát szerveznek nekik, hiszen a Harry Potterből azért ezt a játékot mindannyian ismerjük, természetesen nem úgy valósítjuk meg, ahogyan ott szerepel a könyvben vagy a filmben, biztosan sokan látták azokat a tornákat, hanem speciálisan a mi lehetőségeinkhez mérten próbáljuk megvalósítani. Népszerű a táborunk, szerencsére az ideit is sikerült megtölteni, izgatottan jönnek a gyerekek, nagyon sok színes programot tudunk nekik kínálni. A számmisztikával ismerkedtek meg, számháborúztak a ligetben, érdekes kísérletekkel találkozhattak a gyerekek fizikából, biológiából, kémiából, legendás állatok gondozásáról hallhattak, és még meg annyi program van előttük, ami a drámatagozatos vagy a nyelvtagozatos kollégákra vár, hogy a gyerekeket bevigyék ebbe a gimnáziumi életbe valamilyen formában. Természetesen a táborszervezők szeretik a sorozatot, és már régi tervük volt, hogy ezt milyen jó lenne itt ebben az intézményben megvalósítani. Akit én beviszek az iskolába, egy kicsit körbe megyünk, akkor mindig azt mondja, hogy ez olyan labirintus, olyan, mint a Harry Potter regénybe léptünk volna be, teljesen igaz. Ezt a gyerekek most át is élhetik. Van olyan latin szakos kollégánk, mert hogy a mi iskolánkban latin nyelvet is oktatunk, aki a bemutató órákon és amikor nyílt napokat szervezünk a továbbtanulás előtt álló általános iskolásoknak, akkor már olyan foglalkozásokat
táborokat szokott szervezni, ami kifejezetten a Harry Potterre épül. Szerintem most ő be fogja mutatni majd a gyerekeknek, milyen egy Harry Potteres a latin óra. De az angol szakos kollégák is Harry Potterből hoznak, már volt olyan program egyébként az előző tanévben a gyerekek számára, akkor egy Urbango nevezetű játékon vehettek részt nálunk, és az is Harry Potter alapú volt. A regény jó, tudjuk mindannyian, a filmek izgalmasak, és a mi táborunk is pont olyan, mint a regény meg a film. Mint hallhattuk, nem csak a Horváth Mihály Gimnázium diákjainak szól ez a tábor itt most egész héten, hanem mindenkinek, aki kedvet kap a Harry Potter világához. Honnan érkeztetek? Mindcentről érkeztünk. Mindketten. Mindcenti általános iskolából. Hanyadikosok vagytok? Most megyünk hatodikba mind a ketten. Igen. Hát akkor előttetek áll már lassan a pályaválasztás. Miért gondoltátok, hogy eljöttök ebbe a táborba? Szeretetek volna megismerkedni esetleg az intézménnyel, vagy a Harry Potter világa is vonzott benneteket? A Harry Potter világa vonzott leginkább minket, és hát szerettünk is volna megismerkedni ezzel az intézménnyel. Milyen programok voltak eddig? Mi tetszett a legjobban számotokra? Hát a számháború tegnap az nagyon tetszett. Igazából itt minden program jó. Igen, az összes a kedvencünk Igen. eddig. Nagyon. Hogyan indultok neki a napnak? Mindig megnézitek, hogy mi lesz aznap a tematika? Igen. Igen, úgy. Mai napra például mit írtak elő? Ma sportos napot tartanak, és például ma lesz a Quidditch, vagyis más néven a seprűs ilyen labdás játék. Utána a seprű szépségverseny, és kenuzunk délután. Erre a seprű szépségversenyre picit utaljunk, ez nektek kellett valahogy feldíszíteni esetleg? Hát igen, otthon kellett kidíszíteni a seprünket, le kellett festeni, ilyen csillámokat, meg ilyeneket kellett ráragasztani, és ezek fognak úgymond versenyezni. Mikor ismerkedtetek meg egyébként a Harry Potter világával, annak idején elkezdtétek olvasni, gondolom ki is olvastátok? A harmadikba kezdtük el olvasni, és így negyedikben már nagyon benne voltunk ebbe a Harry Potterbe, és ezért... A könyvet vagy a filmet szeretitek jobban egyébként? Én a filmet jobban szeretem, pedig sokan mondják azt, hogy a könyv az sokkal jobb. És akkor mennyire tudják itt a pedagógusok visszaadni ennek a Harry Potternek a világát? Mennyire vagytok elégedettek? Hát nagyon elégedettek vagyunk, és teljesen jó. Nagyon, nagyon jó. És Mindcentről jöttetek, ezek szerint abban a városban elég népszerű a Harry Potter. Ha összegeznétek az elmúlt három napot, ugye ma van a harmadik nap, melyik program, vagy melyik nap tetszett a legjobban, és miért? Nekem tetszett a tegnap, mert számháborúztunk, igaz, levertek minket, de nekem attól még nagyon tetszett. Mit vársz esetleg, melyik programot még? A kenúzást, ma megyünk kenúzni délután. Nekem is a tegnap tetszett a legjobban, nekem a seprűfestés a ceruzából. Te melyik programot várod még esetleg? A kenuzást. Szárnyai alatt valósul meg az idei tábor, de természetesen minden kollega munkájára számítunk, nem csak az alapítványi, kuratóriumi tagok vesznek részt a szervezésben, sőt, leginkább a munkaközösségek vezetői azok, akik összefogják a tényleges szervező munkát. Már tavaly is az volt a fő célunk, hogy lehetőség szerint minden kollega valamilyen módon kivegye a részét a tábor megvalósításából, és ehhez idén is ragaszkodtunk. Munkaközösségek között osztottuk fel a napokat, és minden munkaközösség a saját szája, íze, kedve, adottságai szerint tölti meg tartalommal az adott napot. Melyik az a legvonzóbb program, amelyre mindenképpen felhívták a figyelmet, vagy az eddigi tapasztalatok alapján a gyerekeknek nagyon tetszett, vagy amit esetleg nagyon várnak? Szerencsére mindenki talált olyan programot, ami a szívéhez közel állt, hiszen voltak kreatív programok, tehát aki inkább kézműveskedni szeret, az nyilván azt élvezte jobban. Akit egy kicsit vonz a színészet,
ő már rögtön hétfőn kipróbálhatta az átváltozástan keretein belül, hogy milyen is egy másik személy bőrébe bújni. Tegnap azok, akikhez inkább a természettudományok állnak közel, ők is megtalálták a számításaikat, hiszen a matematika, fizika, illetve a biológia, kémia munkaközösség készült számukra különböző változatos programokkal, kísérletekkel, amiket eddig esetleg nem próbálhattak ki a gyakorlatban. Bízunk benne, hogy visszatérve az általános iskolákba, ezeket is elmesélik a többieknek is, hogy nálunk van lehetőség kísérleteket is folytatni a gyakorlatban, kipróbálni, mi történik, hogyha két anyagot vegyítünk. Mi történik, hogyha az elektromosságot felhasználjuk, egy ilyen kis gömböt foghattak meg, és akkor a hajuk ugye égnek állt szó szerint. Ezek mind-mind olyan programok, amiket a hétköznapokban nem tudnak kipróbálni, de itt most erre lehetőség volt. Zene és díjkiosztó gálával ért véget Szarvason az idei évad a Vízi Színházban. Az idei nyár a Békés Csabai Jókai Színház Csupa Csoda című musical műsorával zárult, ahol musical dallamok csendültek fel a vízi színpadon. A számok között pedig több díjat is kiosztottak, amely díjaknak évről évre egyre nagyobb rangja van a színészek közt. Különleges évad volt a 13. a színház életében, hiszen nagyon sok teltházas előadás volt ezen a nyáron is, de a vezetők elmondták, hogy jövőre még különlegesebb évaddal tér vissza a Szarvasi Vízi Színház. Minden új évad különlegesebb, mint az előző, hiszen mindig más van, mert soha nem ismételünk. Egy ismétlés van, az a Monte Cristo grófja, de hát az ugye egy kultikus előadás lett az évek során, és azt egyszer nem lehet elhagyni, mert különben itt palota forradalom van Szarvason, hogyha nem játsszuk. Tehát ilyenkor mindig az egyik szemem sír a másik nevet, mert jó sikerült nyár volt, nagyon sokan jöttek, és nagyon sok jó előadás is volt. Kicsit féltünk, mert ugye kellett egy pici jegyárat is emelni, és hát ugye nem nincsenek jól az embereknek a pénztárcái, de hála Istennek nem érződött ez a látogatottságon és a jegyvásárláson, úgyhogy ez egy jó évad volt, jó nyári évad volt, ezért örül az egyik szemem. A másik szemem viszont sír, mert hogy vége van, mert annyira jó ez, annyira szeretjük, és olyan csodálatos itt ez a környezet, a közönség, a vendégjátékok, ennek az egésznek a hangulata egy egészen egyedi és különleges, ami azt hiszem egyedülálló az országban. Úgyhogy hát igen, különleges évad volt, mert mindegyik más. Még utolsó rövid kérdés, hogy a zenés díjkiosztó gálával zárul az idei évad. Mit láthat a közönség a mai estén itt zárásként, augusztus 21-én Szarvason? Hát ugye egy musical válogatás, mert a zenés gálában azért olyan sok variáció nincsen. Nyilván a zenés színházból válogat az ember, hiszen ez egy színház, és a zenés színház az nagyon működik Magyarországon. Erre lehet olyat mondani, hogy a persze, hát melyen a musical, meg a musical így, meg a musical úgy. Teljesen mindegy, a musical működik. A jó musical az jó színház, és az nem baj, azt nem kell szégyelni, és nagyon sok jó musical van. Ugye régen az opera volt, az most nem annyira úgymond népszerű, nyilván egy megváltozott világban egy másfajta zenei műfaj működik, de én úgy gondolom, hogy ez nem baj. Hát ennek a mi korunknak ez az erős műfaja a színházban, és hát ebből van egy erős válogatás, ami, csak úgy szakmailag mondom, mindenki értse, hogy nagyon nehéz minden évben egy olyat összerakni, ami még nem volt, hiszen mindig próbálunk arra törekedni, hogy legyen valami összekötő kapocs, valami malter, ami összefogja ezeket a dalokat, mert az, hogy most egymásra hányunk számokat, azért az elég a szegénységi bizonyítvány lenne. Úgyhogy mindegyiknek van valami dramaturgiája, hát egyre nehezebb.
Most se volt könnyű, de talán sikerült, remélem, hogy a közönség ezt díjazni fogja, mint ahogy mi meg díjazzuk a résztvevőket, hiszen kiosztunk legalább 14 díjat, amiben a hagyományos díjak nyilván a legjobb előadás, legjobb rendezés, legjobb női, férfi főszereplő, mellékszereplők, stb. Tehát, de hát kiosztunk háttérmunkás díjat is, meg van egy csomó külön díj, amit Szarvasváros adományoz, mert ugye a többi díjat azt a Teátrum Egyesület adományozza, hiszen ez egy itt a számtalan előadás között van egy gerince az egész nyári programsorozatnak, az a Teátrum nyári fesztivál, ami a teátrum tagok, színházak vesznek részt, és közöttük egy társadalmi zsűri dönt arról, hogy milyen díjakat oszt ki. Úgyhogy most is nagyon sok szép díjat fogunk szétosztani, és úgy gondolom, hogy ennek már egyre nagyobb rangja van. Nagyon szerettük ezt az évadot is, szerintem egy csodás nyár volt, sok jó előadással és nagyon lelkes közönséggel. Nagyon sok teltházzal, ami nagyon-nagyon-nagyon szívmelengető, és hát olyan társulatokkal, akik nagyon szívesen jönnek Szarvasra, és nagyon szívesen járnak vissza. Úgyhogy szerintem egy nagyon szép évadot nyarat zártunk, és még az időjárás is kegyes volt hozzánk, hiszen csak két esőnapot kellett tartani. Hogy én úgy értékelem, hogy egy sikeres évad. Lehet, hogy a nézők nem tudják, hogy mennyi munka áll mögött, hogy egy ilyen nyári évadnak a programterve összeálljon. Mennyi munka van ebbe? Hány hónap munkája van ez így? Hát igen, ez több hónap munkája, csapatban dolgozunk. Tehát talán azt hiszem januártól kezdünk el vele foglalkozni, keressük a színházakat, keressük az előadásokat, hogy melyeket hozunk, megnézzük az előadásokat, esetleg ha tudjuk, akkor előre, és aztán összeállnak a nagy előadások, a hétvégi programok, és utána megtöltjük a hétköznapokat ingyenes programokkal. Tehát hatalmas munka, de szerencsére van egy jó csapat, aki csinálja, és akkor így májusra el is készül a program. Hát egy előadást biztosan nem kell megnézni, ez pedig nem más, mint a Monte Cristo grófja, hiszen az már visszatérő vendég itt a vízi színpadon. Idén mekkora sikert aratott a Monte Cristo? Hatalmas siker volt, és az a meglepő, hogy mindig augusztusban volt eddig, és most júniusban is, és ráadásul nem is hétvégére, tehát úgy tudtam egyeztetni, hogy nem hétvégére esett az időpont, az előadás időpontja, hanem hétköznapra, és még így, és talán mondhatom, hogy legelsőnek vitték el, amint felkerült a jegyrendszerbe, elsőnek fogytak el a Monte Cristo-ra a jegyek, és hát két előadás volt, és még azt látom, hogy lehetett volna belőle több is. Tehát továbbra is siker, és hát nagyon igyekszem jövő is hozni az előadást, vagy leszervezni. Még egy utolsó kérdés, hogy a zenés díjkiosztó gálával zárul ez az idei évad, ahol díjakat is adnak át. Mit jelentett egy-egy ilyen díj azoknak a díjazottaknak, akik megkapják ezeket a díjakat? Én nagyon remélem, hogy nagy szeretettel fogadják, hiszen ez egy elismerés tulajdonképpen. Ez egy társadalmi zsűri, aki odaítéli a díjakat, de úgy gondolom, ők mindig megnézik nek minden előadást, és nagyon lelkesen pontoznak. És hát nyilván aztán összeáll a végső eredmény tulajdonképpen a díjazottak listája, és szerintem ez egy nagyon-nagyon kedves és nagyon tulajdonképpen rangos díj, hiszen a közönség mindent elárul, vagy a közönség véleménye ez, amit ők képviselnek. Jövőre ugyanitt, ugyanígy az Orvosi Vízi Színház várja a közönséget? Igen, nagy szeretettel várjuk jövőre is a lelkes közönséget, és nagyon bízunk benne, hogy jövőre is sikerül egy nagyon jó évadot összerakni, így közösen a közönséggel. A 13. Magyar Teátrum Nyári Fesztivál legjobb előadásának díját a zsűri döntése alapján a József Attila Színház Szibériai Csárdás című előadása kapja.
A díjat átveszi a Jászai Mari díjas, érdemes és kiváló művész, a József Attila Színház igazgatója, Nemcsák Károly. Hála Istennek, hogy évek óta járunk már ide a vízi színpadra, úgyhogy elég jól ismerjük a körülményeket is, és ezt a hangulatot is, amit ezek az előadások árasztanak is a környezet. Úgyhogy én azt gondolom, mindenkinek maradandó élmény. Túl azon, hogy szerintem nagyszerű előadásokat láthat a közönség, de azért itt egy pár napot eltölteni Szarvason az is egy nagyszerű dolog. Jó magam, régóta járok úgymond Szarvasra, mert még a színész labdarúgó válogatottal több alkalommal jártunk itt, különböző tornákon is felléptünk. Miért van szüksége ilyen szabadtéri színházakra a kulturális életnek itt Magyarországon? Nézze, én azt gondolom, jó magam is, hogyha elmegyek valahová nyaralni, akkor egy idő után az ember elkezdi unni magát a nagy nyaralásban, tehát mindenképpen keres valamilyen programot. Szerintem nagyon sok hazai vendég érkezik Szarvasra, és szerintem nagyon sokan még úgy is intézik az életüket és a nyaralásukat, hogy a programba betesznek egy-két előadást, ami a vízi színpadon történik. De hát Szarvas maga csodálatos környezet, úgyhogy azt gondolom, nagyon sok izgalmas programot találhat, és hát este meg leülni és kiülni egy ilyen kellemes környezetben, utána meginni egy pohár bort, ez egy kerek egész egyben. Igen, és hát a műfajok széles tárházát elő tudják itt adni, hiszen gyerekműsor is van, vers a víz fölött, és ugye hát nagyon komoly színdarabokat is szoktak idehozni, és ezen a nyáron is volt, nem beszélve ugye a Monte Cristo gróférről, amivel hát mondhatjuk, hogy kultikussá vált itt a vízi színpadon. Igen, a József Attila Színház most egy nagyon izgalmas előadással vett részt, ezzel is színesítve a programot. Egy Szibériai Csárdás című zenés drámai és szatirikus művel, és azt gondolom, hogy igazi jó színházi előadást láthatott 19-én a közönség, és hát azt gondolom én is, hogy Monte Cristo grófja nélkül a Szarvasi Vízi Színház nem létezhet. Miért tudná ajánlani ezt a Szarvasi Vízi Színházat jövőre, hiszen jövőre is el fog indulni? Miért tudná ajánlani a nézőknek, miért látogassanak el ide, akár csak egy előadásra is, de miért érheti meg? Ez olyan fantasztikus ez a környezet, hogy én azt gondolom, az embernek ebben a rohanó világban a lelkének szükség van egy-egy ilyen nyugodt pillanatra, és amikor picit elmélyülhet, szórakozhat. Ebben a csodálatos környezetben egyszerűen kilöki magából az ember a napi gondokat, és egy picit igazán felhőtlenül szórakozhat, én azt gondolom. Kedves nézőink, ezzel a napi aktuálrovatunk végére értünk. A reklámok után a hagyományos sportmagazinunkkal várunk vissza mindenkit, maradjanak még velünk továbbra is. A következő műsorszám 12 éven aluliak számára nem ajánlott. A tavasz első napsugarai melengedték, harmadcseppek és méhek szárnyai simogatták. Szentesi termelők gondozták, hogy természetesen zamatos ízével szolgálja egészséged.
Szentes egyik legnagyobb épületgépészeti és kisgép szakáruházának, a Termoker Szentes Kft.-nek, Szentes Villogó utca 12 szám alatti üzletének főbb termékköreiből. Víz, gáz, fűtéstechnika, baxi, fég és hajdúsági gyártmányok, kondenzációs kazánok, totya és termomax, vegyes tüzelésű kazánok és radiátorok raktárról. Elektromos kerti, mezőgazdasági barkácsgépek, ipari felhasználású szerszámok. Új stíl szakkereskedésünkben Szentesen a Mátyás Király utca 33 szám alatt motoros fűrészek, kertápolási gépek, fűkaszák, permetezők, munkaruhák és munkavédelmi felszerelések. Minden egy helyen, amire a házban és a ház körül szükség van. www.termoker.hu. A Vodafone Redfree 5G a legnépszerűbb tarifacsomagunk. Érthető, hiszen korlátlan belföldi mobilnetet és korlátlan beszélgetést is tartalmaz. Ráadásul két Redfree 5G csomag 20% kedvezménnyel előfizetésenként csak havi 9592 forintért lehet a tiétek. Fedezzétek fel a Red szabadságát! Vodafone! A 7 éves Bogdán boldog gyerek volt. Sok barátja volt, és jól tanult az iskolában. De a háború mindent megváltoztatott. Bogdán apja életét vesztette a harcokban. Egyike lett a sok százezer áldozatnak. Később Bogdánék házát eltalálta egy bomba. Egy a több tízezer otthon közül, amely megsemmisült. Végül egy menekült táborba kerültek. Bogdán szinte mindent elveszített. Egy élet a sok millió közül, amelyet tönkretett a háború. Elég volt a háborúból. Itt az ideje a békének. Az orosz-ukrán háború kitörése óta 5100 Ukrajnából menekült gyermek jár magyar iskolákba és óvodákba. Mindannyiunk számára fontos, hogy jelen legyünk idősebb szeretteink életében, ám ez sok esetben nem lehetséges. A gondosóra segítségével a nap minden percében biztonságban tudhatja azokat, akik igazán fontosak önnek. A korszerű jelzőeszköz egy éjjel-nappal elérhető diszpécser szolgálattal együtt segíti az idős embereket. Igényelje a 65 év felettiek számára a kormány által támogatott ingyenes program keretében a gondosóra.hu weboldalon. A Szentes Televízió sportmagazinját látják, nézzük, hogy mit tartalmaz a magazinunk. Három helyszínen, három korcsoportban tartotta meg idén nyári tánctáborát a Silver Tánc Sport Egyesület. Idén is megrendezték Derekegyház Tompaháton a Furiózó emlékversenyt, ahol fogadhajtó versenyeket tartottak. Nagypályás U17-es női bajnoki labdarúgó mérkőzésen fogadta Szentesen a hazai csapat a Budapest Honvéd hasonló korosztályú csapatát. Jöjjenek a részletek! Három helyszínen, három korcsoportban tartotta meg idén nyári tánctáborát a Silver Tánc Sport Egyesület. A legkisebbek a Dózsaházban ismerkedtek a 10 tánc alaplépéseivel, a Silverházban viszont már a haladók és a versenyzők csiszolták eddigi táncudásukat. Ott jártunk koréppen külföldi táncpedagógus utasításai alapján. Nem csak a hagyományos, standard és latin táncok szerepeltek órai tananyagként, de bachatával és más jellegű táncokkal is foglalkoztak a résztvevők. Tábor várja a gyerekeket, fiatalokat a nyári szünidőben a Silver Táncsport Egyesület is tábort hirdetett. Milyennek a tábornak a célja, amely most ezen a héten zajlik éppen három helyszínen? A
Igen, ugye három csoportunk van, és igazából mind a három csoport az különböző céllal van. Ugye a hármas csoport az inkább egy kicsit még csak hozzászoktatni a táncoz a gyerekeket, kicsit jól érezzék magukat. A második csoportunk ugye az utánpótlás csoport, akiknek igazából már szeptembertől elkezdődik a versenyszezon, egyből egy országos bajnoksággal, és utána egy országossal, utána egy D-országossal, illetve ez a csoport, az egyes csoport, ugye itt pedig a legnagyobb versenyzőink vannak, akik viszont világbajnokságra készülnek. Ők például Szamorinba fognak Európa bajnokságon 21 tisztáncban versenyezni például. Itt az egyes csoportban, ha fogalmazhatunk így, hogyan megy a gyakorlás, az egy heti program az hogyan áll össze? Hát ugye a program az nagyjából reggel 9-kor kezdődik, és akkor az este 8:45-ig tart. Néhányaknak kicsit tovább, aki még esetleg utána még van külön órája, vagy még gyakorol. Reggel kezdünk egy erősítéssel, az Bence Katalin tartja minden nap. Nagyon, nagyon keményre sikerültek, azt hiszem arról is van néhány felvétel. Utána általában 2 vagy 3 csoportos óra van, az egyik a standard, a másik latin, a harmadikat pedig próbáltuk, vagy egy ilyen mentál tréninget létrehozni, vagy tegnap volt egy swing tréner, aki kicsit másmilyen oldalról közelít, meg ma pedig lesz egy bachata óra, tehát hogy így próbáljuk változatosra tenni, még kicsit kilépni azokból a formákból, amiket általában szoktunk, és akkor új impulzusokat adni a táncosoknak. És akkor utána este meg még, tehát lennek külön órák, és aztán este pedig még lesz az edzés, és a nap végén meg szintén a Katalin még tart egy nyújtást a gyerekeknek. Kik tartják az edzéseket? Most éppen halljuk, hogy külföldi oktató van itt a színpadon. Igen, igen, most a képen tartja az órát, őt Andrei Rogomenkónak hívják, ő Lettországból érkezett hozzánk. Igazából egy hasonló korosztályú együtt versenyeztem vele régebben, tehát onnan is alakult ki az ismerettség. Nagyon jó táncosai vannak Lettországban, jelen pillanatban az ifjúsági German Open-t, ami gyakorlatilag a legnagyobb verseny, azt az ő párosa nyerte meg, és akkor gondoltam, hogy próbáljuk meg, hiszen nálunk is ugye sok ifjúsági korosztályú versenyző van, hogyha ő velük így jól tudja tartani a kommunikációt, akkor próbáljuk, hogy hogy menj, és ő nagyon bevált, már márciusban volt nálunk, és akkor most a nyára is eljött a táborba. Ezen kívül jön ő a Szergei Milícia, ő már évek óta jár hozzánk, ő Szlovéniából érkezik, illetve Andrea Szilvesztri fog tartani órát, aki ugye a latin táncok magyar bajnoka, nálunk ő is most nyerte meg ugye a German Open-t, illetve hát én tartok még ugye standard edzéseket. Feljöttünk a Silver Táncház második emeletére. Itt ugyanis a második helyszínen zajlik a Silver tábornak. Kik vannak, kik a résztvevők? Olyan fiatal gyerekek vesznek részt a tánctáborunkban, akik már igazolt versenyzőink. Ők E és D osztályos versenytáncosok, és ugye most nekik zajlik ez a felkészítő tábor, ugyanis hamarosan kezdődik a versenyszezon, és már szeptemberben egy országos bajnoksággal fognak kezdeni, úgyhogy gőzerővel folyik a felkészülés. Akkor a célról már hallhattunk, de mit lehet megvalósítani egy ilyen jellegű táborban? Hát ugye technikailag fejlesztjük őket, hogy minél kidolgozottabbak legyenek a mozdulatok, továbbá az erőlétüket szeretnénk még felépíteni arra, hogy az országos bajnokságokon, illetve a versenyszezonon minél jobban tudjanak teljesíteni a versenyeken. Mennyire lehet előrelépni egy-egy ilyen tánctábor alkalmával? Mennyire hasznosak ezek a táborok? Ide azért olyanok járnak, akik akarnak is teljesíteni. Hát igen, meg nagyon sokat jelent, mivel intenzív, ugye a gyerekek eljönnek, és már reggel 8-kor elkezdődik a tábor, és folyamatosan kapják az információt, továbbá ugye vannak technikai órák, erőnléti órák, és vannak még bemelegítés, nyújtás, erősítés. Tegnapi nap folyamán volt nekik West Coast Swing, hogy más táncba is bele tudjanak kóstolni, illetve, ha jól tudom, a mai nap folyamán lesz bachata, úgyhogy több rétű dolog, és ezáltal, hogy nagyon intenzív, nagyon sokat hozzá tud tenni a fejlődésükhöz ez a tábor. Igazából akkor nem csak a szokványos 10 táncot táncolják ezek szerint, ahogy hallhatom, hanem betekinthetnek más programokba is. Ez azért színesíti a programokat, az egész hetes elfoglaltságot? Igen, mindenképpen ugye az volt az elképzelésünk, hogy más táncstílusokba is bele tudjanak kóstolni, és ezt tudjon nekik új szint belevinni a kis táncos életükbe. Továbbá megtalálják azt, hogy mik azok a kötődési pontok, amik hasonlíthatnak a különböző stílusok között, és hogyha van olyan dolog, amit ebben az új stílusban bele tudnak vinni abba, amit ők is művelnek, akkor az egy tök jó az előrelépés szempontjából. Általában az a jellemző, hogy aki a Silvernél táncol, az eljön egy-egy ilyen hetes táborba, mennyien vannak a résztvevők?
Hát a mi csoportunkban 26 fő, aki részt vesz, de például a többi a nagyok csoportjánál, hogyha jól tudom, 50-en felül van, 50 fő felett, úgyhogy nagyon nagy az érdeklődés, és ennek nagyon örülünk. Kik az oktatók itt? Ebben a csoportban László Németh Anikó, Szepesi József és jó magam, Kósa András oktatjuk a gyerekeket, illetve a délután folyamán még beszokott csatlakozni Cakó Szepesi Judit is. Nyáron a Silver tánctábort választottátok. Tudom, hogy mind a ketten táncoltok, és hát magyar bajnokok is vagytok. Mire jó egy ilyen tánctábor? Ez alatt az egy hét alatt mit tudtok elsajátítani? Például bemelegítéseknél sokat fejlődünk, akkor vannak nyújtások, sokat nyúlunk, könnyen belemegy majd a spárga, mert ugye hát majd később, hogyha nagyobbak leszünk, kelleni fog majd a tánchoz, sokat technikázunk, és így ezáltal jobbak leszünk táncba valószínűleg. És elég sokat segít, hogy hajlékonyabbak, meg hát táncba is elég sokat segít nekünk. Milyen célotok van, ugye magyar bajnokok lettetek, most akkor ezen az úton kell menni tovább. Hogyan fogjátok elérni azt, hogy mondjuk a következő versenyen is jól teljesítsetek? Sokat gyakorlunk, és figyelünk. Ezért egy héten keresztül tényleg szinte reggeltől estig táncoltok, lehet ezt bírni fizikailag, mennyire nehéz, meg nagy meleg is van? Hát eléggé nehéz, de hozzá kell szokni, és utána könnyebben fog menni. A célunk viszont az, hogy megtartsuk a magyar bajnoki címünket, mert most az előző versenyünkön megelőztek minket, másodikok lettünk, és ott fel is neveztünk, és ott is. Úgyhogy most próbáljuk majd, erre erősítünk, hogy megint megtartsuk ezt a magyar bajnoki címet. Mikor lesz ez a verseny, mennyi időtök van felkészülni rá? 2 vagy 3 hetünk. Tehát rögtön itt szeptember elején? Igen. Nagyon sok sikert kívánunk hozzá, jó programokat itt még a tánctábor alatt, mert hogy azért nem csak mindig a munka van, ugye, ha jól gondolom, van érdekesség is egy-egy ilyen héten? Hát szokott lenni, például ez most egy erősebb tábor, többet táncolunk, de igen, a végén vannak ilyen relaxok, nyújtások, tehát hogy vannak ilyen, meg ebédelni is, ugye elmegyünk az is, meg utána kapunk egy kis nagyobb szünetet. Elérkeztünk a Silver Tánctábor harmadik helyszínére, a Dózsaházba. Itt melyik korosztálynak tartanak tábort? A legfiatalabb kisgyerekű 7 éves, és olyan 7-12 éves korig vannak, tehát ilyen alsós gyerekekkel foglalkozunk. Ez az egy hét mire alkalmas ilyen kisgyermekek esetében? Itt van, aki már ugye táncol, vagy mindenki táncol egy ideje? Hát itt már mindenki ugye első osztálytól vagy óvodában elkezdte a táncot. Itt szinte mindenki már volt művészeti iskolás versenyen, és ők már a kezdő versenyzők közé szeretnének majd felfejlődni, úgyhogy ez nekik is egy felkészítő a következő versenyszezonra, valamint hát az egész, meg a versenykönyv kiváltása érdekében. Hogyan zajlanak az edzések? Mi a cél itt legfőképpen? Hát a legfőbb cél szerintem az, hogy még jobban megszeressék a gyerekek ezt a műfajt, és hogy akár versenyszeren műveljék. Fontos kicsikről lévén szó még egy kicsit a játék, játékos módszereket alkalmazni és bevezetni őket a tánc világába, de viszont azért van figyelem is, mert kell a elhivatottság és az alázat már akár ilyen kisgyermekeknél is, hogy eredményesek legyenek. Akkor azt mondhatjuk, hogy az alapok megszilárdítása történik, mondjuk az egész hét úgy épül fel, hogy különböző táncokat alapoznak és fejlesztenek? Igen, az alaptáncokat, tehát a standard táncokba is, és a latin táncokba is, amik az E-osztályban ugye a kezdő versenyzőknek szükségesek, azokat erősítjük. Nyilván ugye a kicsiknél még az egyensúlyat, a tartást, egy picit az erőllétet nyilván nem súlyzókkal, hanem saját testsúlyjal. Hányan jelentkeztek erre a táborra, és honnan érkeztek a gyermekek, illetve kik oktatják őket? Előzetes jelentkezés alapján 28 fő volt, aki jelentkezett, abból viszont volt, akik már a kettes csoport szintjét is megütötték, őket tettük a kettes csoport, most jelenleg 23 fő táncol a héten. Érkeztek gyerekek, legtöbb gyermek Szentesről érkeztek Gádorosról, Csongrádról,
Tömörkényről. Az oktatók, vannak már végzett táncpedagógusok is, van, aki asszisztens, három hölgyel dolgozom együtt, a Forgó Évivel, a Késmárki Vanesszával, Cakó Szepesi Judit kolléganőmmel is, meg Papp Balázs vagyok. Közel 30 fogat vett részt az elmúlt hétvégén a Derekegyház Tompaháton megrendezett Furiózó emlékversenye. A verseny már több mint 10 éves hagyományra tekint vissza a Furiózó emlékparkban. A program egy koszorúzással egybekötött megemlékezéssel kezdődött a Furiózó Senior Main emlékére, majd fogathajtó versenyre került sor C és D kategóriában. Ez a verseny Kucsora István emléke előtt tiszteleg, aki hatalmas szerepet vállalt a Furiózó North Star lófajta tenyésztésében. A délután és az este folyamán pedig kulturális programok szórakoztatták az érdeklődőket. Azt gondolom, hogy a édesapámra nem csak hogy a fajta, hanem maga a ló is az örök szerelem és az örök szerelem fogalmát meríti ki, ami azt jelenti, hogy gyakorlatilag gyermekkora óta, egész kicsi kora óta folyamatosan lóval foglalkozott, folyamatosan a lovak körül mozgott, és ez rajunk, emiatt ez lebegte körbe az egész életét, és hála jó Istennek felnőtt korára is lóval, lótenyésztéssel foglalkozott. Ezen belül ugye a Furiózó North Star fajtát mezőegyesi félvér tenyésztette egész életén át, gyakorlatilag 80-as évek közepétől fogva. Milyen érzés önnek vagy a családnak, hogy itt Derekegyház Tompaháton már sokadik alkalommal emlékeznek meg róla egy ilyen emlékversennyel? Én azt gondolom, hogy egy felemelő érzés, és sajnos ugye, mivel 2018-ban elhunyt édesapánk, ezért tényleg egy magasztos, jó érzéssel tölt el minket, itt van ugye az egész család. Gyakorlatilag én azt gondolom, hogy rendesen és példásan állítunk emléket mind a fajtának, mind az ő emlékének, illetve édesanyánk emlékének is. Úgyhogy gyakorlatilag így összefoglalva az egészet, ez a verseny tényleg egy kiemelkedő pontja ugye az életünkben ennek az évnek is. És hát ön ugye viszi tovább az édesapjának a lovak iránti szeretetét. Én úgy gondolom, igen, az elmúlt 5 évben próbáljuk a családdal, mind a hugommal, mind pedig a feleségemmel, és hát említhetem ugye a kislányomat is, mert ő is szereti a lovagat, és visszük tovább ugye a lovaknak a fenntartását, tenyésztését, sportban való kipróbálását, ugye most már ugye munkában nem próbáljuk a lovakat, ami kipróbálás az ugye a díjugratás, militári sportok, illetve fogathajtásba, tehát ezeket nyereg alá, illetve fogadba tanítatunk lovakat, és képeztetünk lovakat. Hála a jó Istennek, most elmondhatom, hogy tényleg jó néhány szakavatott személy végzi nálunk a lovaknak a képzését, felkészítését, és több külsős képzőhelyjel is, lovasképzőműhelyjel is kapcsolatban vagyunk, és én azt gondolom, hogy a fajtának most jelen pillanatban is az egyik kiemelkedő tenyészmény, de a Bremenplan Challenge névre hallgató ló jelen pillanatban Bábolnán versenyzik militariba, és én azt gondolom, hogy így próbáljuk körbeérni és kipróbálni ezeket az egyedeket. Mezőhegyesi lófajták közül az egyik a Gidrán és a Nonius mellett a mezőhegyesi félvér, vagyis Furiózó North Star egy a meghatározó lófajta. Ezek a fajták, a mezőhegyesi lovak a korukban a világ legjobb lovai voltak. A párizsi világkiállításon sorra hozták el az első helyezéseket.
amellett a magyar lovak, tehát rövid távon is, de legfőképpen hosszú távon, nagy távolságok, gyors megtételre voltak alkalmasak. Mondhatni, hogy a világ legjobb lovai voltak ebben a körben. Az orosz cárnak is volt például magyar négyes fogata, amelyekkel vadászatokra járt, hiszen ezeket a lovakat, ha befogták, ügetésbe is képesek voltak rövid pihenők mellett 200 kilométert egy nap megtenni. Önnek milyen véleménye erről az emlékversenyről, hogy így tisztelegnek Kucsora István emléke előtt? Hát a tisztelgés akkor az igazi, ha azokat a dolgokat csináljuk, amelyeket az az ember hozott létre, amelynek az emlékét ápoljuk. Tehát a furiózó lovakkal megjelenni ezen az emlékhelyen, és fogadtal versenyezni, ennél nagyobb tisztelet és tisztelgés nem lehet, mert az azt jelenti, hogy azok a dolgok, amiket ő csinált, ezt későbbiek során is tovább visszük, és azokat a dolgokat reméljük még majd az unokáink is fogják csinálni, akik emlékére itt most tisztelgünk. Vannak-e itt esetleg különleges lófajták, amiket ön is észrevett, hogy éppen bemutatott, hiszen azért egyet be is mutatott a köszöntője alatt? Igen, hát legfőképpen a furiózó North Star-ok voltak, amik a tisztelgéskor fölvonultak. Ők a kéktói ménesből jöttek, de amellett látok itt lipicai lovat, Nóniuszt, és tehát Magyarországon a gyerekek kiképzésében és gyerekversenyzésben részt vesznek a pónik, azok is vannak ezen a versenyen. Több mint 10 éves hagyományt folytatva idén nyáron, nyár végén is megrendezik természetesen a furiózó emlékversenyt Derekegyház Tompaháton. Mit kell tudnunk az idei versenyről? Hány fogat jelentkezett? Milyen kategóriákban versenyeznek? És nagyjából honnan érkeztek itt a fogatok? Hát itt két kategóriában versenyeznek, C és D kategóriában. C kategóriában megyei döntőt rendezünk. Hát általában Csongrád-Csanád megyéből érkeztek a versenyzők. 30 fogat nevezett. És azért itt van póni fogat is, tehát külön kell venni, gondolom, azért a póni fogatot, illetve a nagyobb lovakat. Így van, külön vesszük, a póni fogatunk 4 fogat nevezett, a C kategóriás döntőt nekik is külön megrendezik a nagy lovaknak és a póniknak is. Mit kell tudnunk a pályának a kialakításáról, kik alakították ki így a pályát a részvevőknek? Hát a pályát 2010-ben Kucsora István megkeresésére én segítettem neki, és itt egy emléktáblát helyeztünk el a furiózó szenior mének, ami itt született a birtokon, 1836-ban, Károly György birtokán, és utána 2010-ben én indultam a képviselőnek, indultam itt a önkormányzati választásokon, és utána polgármester úr ezt a versenyt így rám datálta, és azóta itt rendezzük 2011-ben a versenyt, 20 akadály van, és a Nagymágocsi Lovas Sport Egyesülettel rendezzük közösen a versenyt már az elejétől kezdve. Azért tartjuk fontosnak, hogy igazából együtt dolgoztunk, sokat segített nekünk itt a szakmai munkákban, mi kitaláltuk ezt a pályát, hogy itt legyen a pálya, de ő tudta, hogy körülbelül, hogy a furiózó szenior egy angol félvér volt, és mondta, hogy akkor ide angol korlát kell, meg angol mintájra kell ezt az egész pályát. Ő a szakmai részét tudta, és ebben mindig segített nekünk, hogy tudjuk ezeket így összehozni. Hogy emlékszik vissza ön Kucsora Istvánra? Hát Kucsora István úgy gondolom nagyon nagy űrt hagyott maga után. Tényleg jó barát volt, nagyon sokat segített. Mi akár másba is, ő is gazdálkodó, én is gazdálkodom, mindig megbeszéltük, szinte havi szinten többször beszéltünk telefonon. Hát hiányozni fog szerintem itt a lovas társadalomnak is, meg nekünk is, úgyhogy hiányozni fog nekünk Pista. Thank you.
Miért fontosak az ilyen kulturális programok, hogy egy ilyen lovas verseny után ki is tudja kapcsolódni az emberek? Miért tartjátok ezt fontosnak? Igen, ez mindig egy kapcsolódó rendezvény a színpadi programok a versenynek, mert úgy érezzük, hogy a verseny végeztével még sokan maradnának, sokan szeretnének szórakozni, illetve kikapcsolódni nem csak a versenyzők, hanem az itt élők, illetve a környékbeli településekről érkezők is. Milyen hagyományra tekint már vissza ez a verseny, illetve utána a kulturális programoknak a megszervezése? Ha jól tudom, akkor azért ez már több mint 10 éves hagyomány. Igen, igen, több mint 10 éve, és ugye nagyon fontos kiemelni a Furioso North Star-nak az emlékét, illetve itt van az az emlékhely, ahol maga a rendezvény is megszervezésre kerül. Ezt mindenképpen ezeket a hagyományokat szeretnénk ápolni, illetve a megnyitókor is megemlítésre került Kucsora Pista bácsi, akinek a nevéhez kötődik a Furioso North Star tenyésztés. Őneki az életcélja volt a lovasport népszerűsítése mellett, és ezt szeretnénk ennek a hagyományát ápolni, továbbadni, és reméljük, hogy ezt még sokáig fogjuk tudni ezen a területen tevékenykedni. Helyszínünk Derek Egyház Tompahát, ahol már sokadik alkalommal Furioso emlékversenyt rendeznek Kucsora István tiszteletére és emlékére. Szentesről érkeztetek, most végeztetek a pályán. Milyen volt a pálya, hogy érezted a lovak, hogy teljesítettek, illetve ti, hogy teljesítettetek? Üdvözlöm a televízió nézőit, Kuruc Imre vagyok Szentesről. Negyedjére indultunk most itt ezen a mai napon a versenyszámban. Hát egy verőhiba sajnos becsúszott. Ugye a többiek még eztán fognak jönni, nem tudom, hogy ez az egy verőhibával mire lesz eredmény, vagy mire lesz elég ez az eredmény. Hát bízom a legjobbakba, hogy ez remélem ott az első 6 helyzetben benne lesz. Milyen volt a pálya maga, mennyire tetszett a kialakítás, hogy mennyire volt nehéz így a pálya? Hát ugye ez a Csongrád megyei bajnokságnak az utolsó helyszíne, ha itt rendezik meg most ez az utolsó pontgyűjtő versenyünk, ami itt a megyei belül ugye egy olyan pályát állítottak föl, ami egy bajnoki fordulónak megfelel, úgyhogy úgy gondolom, hogy egy elég nehéz pályát raktak föl nekünk a pályaépítő kollégák. Mi a véleményetek erről a versenyről, ami verseny ugye Kucsora István emléke előtt tiszteleg, hogyan emlékeztek vissza akár rá, akár a Furioso North Star-nak a lófajtájára? Hát Isten nyugasztalja Pista bácsit, hát majdnem azt mondom, hogy gyerekkorom óta ismertem, most is kirázott a libabőr, így arról beszélni kell róla. Hát talán majdnem mindig itt voltunk neki ez a Furioso emlékversenyén, és ma most is azért hiányzik a hangja a mikrofon mögül, ha ő végigbírta beszélni ezt a napot, és bemutatta nem csak a Furioso lófajtát, hanem minden lófajtát, meg a magyar fogathajtásnak beleláthatta a lényegébe, és a magyar fogathajtás eleganciáját ő elő tudta adni, hogy mi a helyes és milyen példát kövessünk. Említetted ezt a pontgyűjtő versenyt, hogy ez az utolsó helyszín, hogy álltok jelen pillanatban itt ezen a ranglétrán vagy ranglistán? Hát most elég szoros a mezőny, most jelenleg negyedik helyen vagyok a bajnokságban. Ennél lehet, hogy ez az egy verőhiba be fog számítani, és maradok is a negyedik helyen, és így nem fogok tudni elmenni az országos bajnokságról, ahol minden megyéből a 3 legjobb jut tovább októberben. Mit kell tudnunk a lovaitokról, milyen fajták, hogy hívják őket, mennyi idősek? Ezt a fogatot most második éve hajtom. 2 úgy mondhatni, hogy fiatal ló van a fogatban, 2-6 esztendős lók. Az egyik egy lipicai félvérló, a másik pedig egy tisztavérű nónius ló. Úgy gondolom, hogy már most ez a második évű munka látszik rajtuk, és most minden versenyről ügyesebbek és ügyesebbek. Mikor kezdődött a szerelem a fogathajtás iránt? Hogyan emlékszel vissza? Hát nekem tavaly, hiszen tavaly kezdtem segédhajtó
pozícióba, és most ez a második versenyem. Második versenye, de ez az első itt, amin ez az első emlékverseny, amin itt részt vesz a Derekegyház Tompaháton. Milyen volt a megmérettetés, hogy tetszett a pálya, mennyire volt nehéz? A pálya alapból jó volt, hibátlanul mentünk, egy minimális időtúllépésünk lett, de egyébként meg vagyok elégedve, jól lett. Ugye hajtottál ezen a versenyen, mit kell tudnunk a hajtásról? Egy kicsit a nézőknek úgy engedjük betekintést abban, hogy amikor hajt az ember, akkor hogyan és mit kell igazából csinálnia? Hát igazából először is ugye pályabejárás, a pályát ezt nagyon jól meg kell jegyezni, az íveket is, hogy megyünk, és fejben nagyon ott kell lenni. Ugye ez most egy országos megmérettetés is egyben, hogy állsz ebben a versenysorozatban? Hát idáig, ha minden igaz, akkor első vagyok. És mi a későbbi célod így a fogadhajtással kapcsolatban? Marad nagyjából hobbiként, vagy szeretnél majd azért többi versenyen is részt venni? Hát mindenképpen szeretnék tovább menni és csinálni. Ugyanígy póni kategóriában? Hát igen, majd idővel, később, meg nagyobb lovakkal szeretnék. Nagypályás U17-es női bajnoki labdarúgó mérkőzésen fogadta Szentesen a hazai csapat a Budapest Honvéd hasonló korosztályú csapatát. A szentesi Kinizsi Szite együttműködési szerződést kötött a szegedi Szent Mihály FC MB1-es csapatával, miszerint az utánpótlás nevelésben segítik egymást, és az utánpótlás csapatokban a szentesi játékosoknak biztosítanak fejlődési és játék lehetőséget, így a hazai mérkőzéseket Szentesen játssza az U17-es csapat. Tóth László, a csapatedzője elmondta, hogy az elmúlt évben ebben a korosztályban elsősorban a tapasztalatszerzés volt a cél, és több nagy arányú vereséget szenvedtek. Az idén újra szervezték a csapatot, melynek eredményeképpen az első hazai mérkőzésen 7-0 arányban győztek a Budapest Honvéd ellen. Milyen mérkőzést láthatunk? Igen, én is üdvözlöm a nézőket. Lány régiós délkeleti U16-os bajnoki mérkőzés lesz, és itt ugye a Budapest Honvéd csapatával fogunk megmérkőzni. A Szentesi Kinizsi címszó alatt? Nem teljesen. Ugye már második éve van egy együttműködésünk a Szent Mihállyal, és mi, főleg a mi lányaink, nagy részt csapat 80%-a a mi lányaink teszik ki, és ezért is játszunk itt. Szentesen. Ezzel a csapattal is, meg az U19-es csapat is itt fog játszani Szentesen. Ott kb. A csapat fele, aki szentesi, de így beszéltük meg, hogy akkor nekünk is így a legjobb, ha itt játszanak a lányok. Jövőre pedig egy kicsit másképp lesz az együttműködés, ott már saját klub alatt fogunk működni. Kis pálya, nagy pálya, közepes pálya? Ez teljes nagy pálya, 10+1, tehát a normál. Szabályok szerint működik. Ki foglalkozik a csapattal? Tóth Laci foglalkozik a csapattal most már második éve, és ugye ő is vitte tavaly is az U16-ot. A Szent Mihály is meg volt elégedve, mi is, ezért így folytatódott is. Mit kell tudni a csapatodról? Hát ez együttműködésbe léptünk, már tavaly is volt ez a bajnokság, csak nem ekkora pályán, hanem a 2016-os között, a Szent Mihállyal közösen. Úgyhogy itt vannak szentesi lányok, itt a környező településekről is, Szegedről is lányok vannak, és Vásárhelyről is. Ebben a bajnokságban ugye most még nincs eredmény ezek, mert ez az első forduló? Igen, ez lesz az első forduló. Tavaly, mondom, mások voltak a játékrendszer, a szabályok. Akkor ismerkedtünk az ellenfelekkel, hát most azért változtak mindenütt a csapat keretek is, ahogy kiöregedtek játékosok, jöttek föl fiatalabbak mindenütt, úgyhogy kíváncsian várom a bajnoki rajtot. Tulajdonképpen célfokokkal egyfajta
játékosokat a magasabb korosztálynak, vagy a felnőtt csapatnak? Hát van, igen. Az a cél, hogy itt egy kicsit vannak olyan játékosok, akik még az akadémiai csapatban úgymond még nem tudnának hasznos sok játékpercet kapni, itt pedig többet tudnak játszani ebbe a régiós bajnokságba. Tavaly azért elég egyszer ősszel még csúfosan kikaptunk tőlük, aztán idegenben egy nagyon szoros meccset tudtunk játszani. Én úgy gondolom, hogy a nyáron azért sikerült még előrébb lépnünk egy kicsit, közelebb férkőzni hozzájuk. Én egy szoros eredménynek már nagyon örülnék, de szerintem itt ebbe a melegbe bármi megtörténhet. Itt Szentesen ugye a lányok kezdték el a focit. Hogyan álltok a női focihoz? Mennyire lehet őket támogatni? Hány csapat van a megyében? Hát talán egy kicsit meglepő, hogy egy megyei igazgató egy női regionális U16-os meccsen bukkant föl, így vasárnap 11 óra tájban. Ez is mutatja, hogy a prioritásban a női labdarúgás az nagyon elő van, sőt mondhatni, hogy az első számú prioritás a megyébe a női focinak a fejlesztése és támogatása. Ennek nagyon egyszerű oka van, minden a hölgyeknél indul el, családon belül is, meg társadalmon is belül is, hogyha a hölgyek megszeretik a labdarúgást, akkor valószínűleg a gyerekeiket is könnyebben fogják kivinni a futballpályára, könnyebben tudják elviselni azt, hogyha a férje elmegy szurkolni egy csapatnak, vagy játszani egy csapatba. Tehát úgy gondolom, hogy ahhoz, hogyha a férfi labdarúgást és a női labdarúgást egy pozícióba hozzuk, csak a futball nyer. Csongrád megyébe talán az országban legerősebb a női ág. Bajnokságainkban felnőttben 7 csapat indul, utánpótlásban U16-ban 10 csapat, és U14-ben 12 csapat nevezett a bajnokságba. Ez több, mint reménykeltő. Itt Szentesen viszont én úgy gondolom, hogy ennél nagyobb célok vannak, jobb csapatok vannak, ők már az országos bajnokságban szerepelnek, és terveink szerint, ami a szentesi Kinizsihez kötődik, és nem csak a szövetséghez, hanem a Szent Mihály Női Akadémiához is, Szentesen egy nagyon komoly női utánpótláspont épül, már második évben, nagyon sokat haladtak előre. Úgy gondolom, hogy Észak-Csongrádnak a női labdarúgás bázisa az Szentesen lesz. A női játékosok azok különbek a férfinél, most ne sértődjenek senki, sportszerűbbek, jobban élik meg azt az alanyi örömöt, amit a labdarúgás nyújt, tehát én nagyon-nagyon szeretek női meccsre járni. Kedves nézőink, ezzel a mai műsorunk végére értünk. Legközelebb új műsorral szerdán fogunk jelentkezni 17 órától. Az ismétléseinket minden páratlan órában indítjuk, de fent vagyunk továbbra is a közösségi média felületeken. Mára megköszönöm megtisztelő és kitartó figyelmüket, mindenkinek szép napot és szép estét kívánok, a viszontlátásra! Üdvözlöm Önöket a mai tévétornánkon! Ezt a gyakorlatot lehet ágyban is végezni, vagy a nappaliban a talajon, csak tegyünk egy tornaszőnyeget, illetve törölközőt magunk alá. Ülőhelyzetből megtámaszkodunk, vagyis hát megfogjuk a térdünk alatt, és behúzott köldökkel szépen csigolyáról csigolyára legördülünk hanyat fekvésbe. Hasizom gyakorlat következik. A páros karunkat kinyújtva letesszük magunk mellé. Az egyik lábunk hajlítva marad, a másikat pedig kinyújtjuk. Nagyon fontos az egész gyakorlat végrehajtás közben, hogy a köldökünket fölfelé-befelé húzzuk, mint hogyha befelé szívnánk, és egy kicsit megfeszítjük a farizmokat. Innen a páros lábunkat el fogjuk emelni a talajtól. Akinek nem megy a páros lábemelés, az csak a nyújtott lábát fogja elemelni a talajtól és visszaengedni. A lényeg, hogy a visszaengedésnél is enyhén feszes a hasfalunk, és megtartjuk ezt a medence billentést. Indulunk, és fölhúz, és lassan enged, feszít a hasfal. Fölhúz, és lassan enged vissza a talajra. Nagyon fontos, hogy pont a leengedő fázisban feszül meg a hasfalunk, hiszen tartjuk a derekunkat leszorítva,
a talajon. Na még négyszer, megemel, és visszaenged. Nem a lábainkat húzzuk és emeljük, hanem ezt a lábtartást hasizommal megemeljük, és visszaengedjük. Még egyet, megemel, és visszaenged. Akinek megy, megpróbáljuk mellé nyújtani a lábunkat, megemel, hajlított láb kinyújt, vissza behúz, és letesz a talajra. Na még hármat, ez nehéz, megemeljük, kinyújtjuk előre, visszahúzzuk, és leengedjük. Leengedésnél nem lazítjuk el, megemel, kinyújt a láb előre, visszahúzzuk, és leengedjük. Jön az utolsó, combunkat is érezzük, csípőhorpaszizmot, visszahúz, és leenged. Jó, egy picit megpihenünk, és megcseréljük a lábtartásunkat. Másikat nyújtjuk ki. Megcsináljuk a medence billentést, oda rögzítjük a derekunkat a talajhoz. Lehet, hogy valakinek ez már egy pici lábemelkedést is okoz. Indulunk, csak emeljük, és engedjük vissza. Beszív a levegő, és kifújjuk, feszít a hasfal, mert úgy engedjük le, hogy ne lehessen benyúlni a derekunk, illetve a hátunk alá. Feszít. Engedés, szintén tartom feszítve, még négyszer, és visszaenged. Három, és visszaenged. Na, még kettő. Megemel, feszítem a hasam, és engedem le. Jön az utolsó, emel, és enged, ez az. Ha megy, akkor lábnyújtással, megemel, kinyújt előre, visszahúz, és leenged. Ha nem megy a lábnyújtás, akkor továbbra is csak emeljük, és majd utána visszaengedjük. Azaz, kettő darab van hátra ebből, megemel, kinyújt előre, visszahúz, és leenged. Jön az utolsó, megemel, kinyújt előre, behúz a térd, és letesz. Ha jól csináltuk, akkor ez főleg az alsó hasizmainkat dolgozta meg. Kinyújtjuk a páros lábunkat, felemel a páros nyújtott kar, és megnyújtózunk. Páros karunkat, fejtetőnket felfelé, a páros sarkunkat pedig lefelé toljuk. Húzzuk szét a hasizmainkat. Ellentétes izomcsoportot, mély hátizmot fogjuk megdolgoztatni a következő gyakorlatban. Kifordulunk oldalra óvatosan, és átfordulunk hasonfekvésbe. Ezt a gyakorlatot egyébként gerincsérvel rendelkezők is nyugodtan, óvatosan csinálják, csak addig, ameddig nem okoz fájdalmat. A csípünk szélességében maradnak a lábaink kinyújtva. Lefelé nézünk, homloktámasszal indulunk. A két kezünket behúzzuk ide magunk mellé. Nagyon fontos, hogy a fenekünket összeszorítsuk teljes erőnkkel, és a két oldalon a medence csontot letoljuk a talajba, és ezt ott is tartsuk stabilan. Mélyen beszív a levegő orron át, és a kezünkkel nyomva lefelé a talajt, kiemeljük a mellkast, amennyire csak megy, feltoljuk magunkat. Nem szabad, hogy elmozduljon a medence csont a talajról. Próbáljuk a vállainkat hátra húzni, a lapockákat zárni, és vissza leengedjük kifújással. Mély levegő orron át beszív, kitoljuk magunkat, előre nézünk, és vissza. Amikor visszaengedjük magunkat, akkor még mindig feszítve vannak a farizmok, toljuk föl, és lassan vissza. Na még, belégzéssel föl, és kilégzéssel vissza. Még egyszer följövünk, és ezt tartsuk meg. Feltol, és tartjuk. Szorítjuk a fenekünket, előre nézünk. Köszönöm a mély hátizmok.
és lassan kifúj a levegőt. Leenged. Oldalra elfordítjuk a fejünket, és lehozzuk a két kart magunk mellé, így lazítjuk el. Jó, utolsó feladatunk jön. Akinek a váll forgatása fájdalmat okoz, váll problémái vannak, azok ezt a gyakorlatot hagyják ki, vagy a fordítást majd ne csinálják, csak nyújtott karral dolgozzanak. Homloktámasz, oldalsó középtartásba kinyújtjuk a kart, lefelé néznek a tenyerek a talaj felé. Fenekünket szorítjuk, medence csontot rögzítjük a talajhoz. Ez a kiinduló helyzet, ezt végig meg kell, hogy tartsuk. Innen lesz lassan törzsemelés belégzéssel, lefelé nézek, felfordítom a tenyeremet a plafon felé, visszafordít lefelé, és leengedjük magunkat. Emel a törzs, zárom a lapockákat, hátrahúzom a vállaimat, feszítem a felső háti szakaszt, úgy fordítom föl és le a tenyeremet, majd leengedem magam. Emelkedek föl, fordít teljesen a nyújtott karvából, visszafordít, és leenged. Tessék maximálisan összezárni a lapockákat, feszítés közben fordítani, vissza, és leenged. Megyünk tovább, egy picivel nehezebb lesz, megemeljük, és nem előre felé, hanem hátrafelé próbáljuk felfordítani a tenyerünket, vissza, és leenged, még háromszor, belégzés föl, fordít, vissza, kilégzéssel le, na még kettő, föl, fordítjuk, vissza, és lejön az utolsó, meghúzzuk a kart, zár a lapocka, úgy fordítjuk, vissza, és leenged. Elfordít oldalra a fej, megint lehoz a kar, ellazítjuk magunkat. Végül meg fogjuk nyújtani a hátizmainkat. Visszafordítjuk középre a fejünket, megtámaszkodunk magunk mellett a két kezünkkel, és lassan feltoljuk magunkat térdelő támaszba. Behúzzuk a combokat merőlegesen a törzsre, karok is nyújtva vannak és merőlegesek a törzsre. Behúz az áll, és jó magasra cica hát, domborítunk egyet. Tartjuk ott a magasba tolva a hátunk közepét. Majd lassan legördülünk, hátraülünk a sarkunkra. Nyújtva marad a kar és domború a hát. És innen lassan csigolyáról csigolyára felgördülünk térdelőülésbe. Mély levegőkkel fejezzük be a mai tornánkat. Előről fölnyújt a kar, beszív a levegő. És kifúj. Na még beszív. És kifúj. Jön egy utolsó, nagyon mély levegőben tartjuk. És kifújjuk. Köszönjük szépen, egészségükre váljék. Legyenek velünk minden tornánkon!